A koronavírus járvány miatt a megszokottól eltérően szűkebb körben telt az idei karácsonyi ünnepség a Bonyhádi Gondozási Központban. Azonban az immár harmadik éve megrendezett, Amrein Károly által alapított Anikó díját adó most sem maradt el. Idén Balassáné Ritter Zsuzsanna közel 20 éves munkásságát ismerték el kollégái. 20 éve dolgozok itt az intézményben, soha nem fordult meg a fejemben, hogy innen elmenjek. Igazából szeretem az időseket, szeretem a munkatársaimat, szeretem magát a feladatot, amit végzek. A gondozónők munkáját segítem, irányítom a napi tevékenységeikben, támogatom őket az én egészségügyi és tapasztalataimmal, tudásommal, szakmai képzettségemmel. Mai napon az Amrein család által minden évben számunkra fölajánlott Anikó díjban részesültem. Én nagyon örültem ennek a díjnak, örülök ennek a díjnak, váratlanul ért. Én nagyon köszönöm a munkatársaimnak, hogy engem választottak ebben az évben, hogy én kapjam meg ezt a díjat. Jó érzés, mert így a szakmánkat is elismerik, és az egyéni munkámat is ezáltal ők elismerték, és díjazták, és ezzel kitüntettek ők engem. A díjat maga Amrein Károly adta át, akinek néhai feleségét is a központ falai között ápoltak. Azt mondja, ezzel az elismeréssel szeretné kifejezni háláját az itt dolgozóknak. Rengeteg segítséget kaptunk, mint a magától a gondozási központtól is, és akik nálunk jártak a munkatársak, nagyon tényleg csak a legnagyobb elismeréssel tudunk szólni.